Hova kezdtetek? Azt a mindenit! Sírok! Kicsit felújítottuk. No, sziasztok! Vissza is ugrottunk tehát a múltba, és most kezdődik csak igazán a projekt. Össze kell szednünk egy csomó dolgot, hiszen a mai nehézség az, hogy nem itthon fogunk dolgozni, hanem barátnőm szüleinél. Egy nagyon-nagyon rossz állapotban lévő hintaágyat fogunk teljesen újra dolgozni, és tudom, hogy ez egy olyan projekt, amit mindig mondogatnak, hogy ezt jó lenne megcsinálni, de ők valószínűleg sose fogják megcsinálni, hiszen nincs erre idejük, de nekünk most van. Lemegyünk a pünkösdi hétvégére, igazából egyedül leszünk, ugyanis ők elutaznak, és az a terv, hogy miközben ők elutaznak, mi megyünk, odaviszek mindent, és megcsináljuk helyettük ezt a projektet, és remélhetőleg amikor hazaérkeznek majd hétfőn, akkor örülni fognak ennek. A tervünk tehát ez. Mindent otthonról fogok vinni, a szerszámokat, faanyagot, minden csavart, meg mindent, mert nem tudom, hogy mi lenne ott. Nagyon sok szerszám ott is lenne, de hogyha nem találok meg valamit, akkor nem akarok rákérdezni, hogy te figyelj már, hol találom és utána összepakolunk mindent a stúdióba. A legfontosabb dolog az, hogy elmenjünk most faanyagért, és irány le barátnőm szüleihez. El is mentem tehát a fatelepre, megvettem a faanyagot, bepakoltam azt a kocsiba, és ezzel a lendülettel meg is érkeztünk barátnőm szüleihez. Ahol Tobi most meg is mutatja nektek, hogy melyik az a hintaágy, amelyikkel mi most dolgozni fogunk. Na, Tobi, nagyon jól nézel itt ki, de Lici, ugorj le, gyerünk! Szóval, erről a hintaágyról lenne szó. Látjátok, hogy lepukkant, a lécek szét vannak törve, a csavarok pedig el vannak rozsdásodva. Úgyhogy miután megbeszéltük a kutyákkal, hogy most ezt a hintaágyat nem használhatják, neki is kezdtünk a bontásnak. Egy csomó csavar, ahogy látjátok, tök szépen kijött. Szóval ezek itt már kint vannak, viszont van egy csomó olyan, ahol az anyát nem tudjuk lecsavarni, ugyanis ahogy csavarjuk az anyát, vele együtt tekerődik a csavar is. VD40 mindenre megoldás. Úgyhogy mindent is szarrá fújunk. Apa erős. Apa meg... Jó nézni. Körülbelül 2 óra volt, mire kiszedtük az összes csavart, és igazából most üres a keret, szóval csiszolunk egy picit, utána pormentesítünk, és utána elkezdjük lefesteni a vázat, a deszkák pedig majd csak később érkeznek. Szerintem az már csak a holnapba fog beleférni, mert megy le a nap. Ha erre itt ráfestenénk, akkor az nem lenne igazán tartós, úgyhogy ezeket le akarjuk csiszolni, hogy utána szépen tudjon fedni a festék, és tartós is legyen. Így tehát ezzel a csiszológéppel végig is mentem az ilyen festékmaradványokon. Jobb lett volna egyébként egy érdesebb csiszolópapírt használni, én most itt egy 120-ast használtam, és azért elég lassan haladtam vele, és miközben én keményen dolgoztam, hát van, aki csipegette a málnát. Körülbelül fél órát kellett csiszolnom, majd meg is voltam. Szépen összesöpörtünk a hintaágy alatt, és ezzel a levélfújóval pedig mindent leportalanítottam. Szóval tehát lecsiszoltuk, leportalanítottuk, és Gréta most a hátam mögött pedig mossa a keretet, hogy felkészítsük azt a festésre. Nagyon-nagyon gyorsan megy le a nap a hátunk mögött, de próbáljuk befejezni ezt a mai napot úgy, hogy le legyen kenve minimum egyszer feketére az egész keret, úgyhogy nincs fesztegetni való időnk. Egyébként festéknek pedig ezt fogjuk használni, ezt a márkát, nem szponzorált meg semmi ilyesmi, csupán sokszor használtam már spray formájában, ebben a formában, és meg vagyok vele elégedve, úgyhogy ez lehet, hogy a láncra jó lesz, és ez pedig a kenhető formátum, csapjunk be a festésbe. Ne felejtsétek el sose, hogy a festékeket mindig fel kell keverni. Itt pedig, amit láthattok, az az, hogy egy fóliát teszünk a hintaágy alá, hogy védjük a betonfelületet, ne csöpögjön rá feleslegesen a sok-sok fekete festék. És a lemenő napban pedig elkezdtük átfesteni feketére a hintaágynak a vázát, majd pedig ahol az ecset nem működött volna, például itt a láncokon, ott sprayfestéket használtam. Első nap estéjére pedig így nézünk ki. Lebontottuk a régi léceket, előkészítettük, és később lefestettük a vázat. A festék ugyan hiányos lett, sok helyen nem fedett szépen, úgyhogy biztosan kell majd rá a második réteg festék is, de ezzel a fekete színnel már most sokkal jobban néz ki az egész.
El is kezdődött tehát a második nap. Gréta éppen másodjára újra festi a hintaágyat, ugyanis az első réteg nem teljesen fedett jól, de ezt most fogjuk orvosolni. Én pedig közben elkezdem felkészíteni a léceket. Először is a 2 méterről levágni 1,97 és félre, ugyanis olyan hosszúak voltak az előző lécek, amiket ugye lebontottunk róla. Annyi, hogy én úgy mérem már fel ezt az 1,97 és felet, hogy levonok belőle 2,8-at, ugyanis a körfűrészemnek a pengéje akkor kezd el vágni. És ez azért fontos, mert hogyha felmérem a 197,5-ből a 2,8-at, ami 194,7, akkor megkapom azt, hogy hova kell tennem ezt a vonalzót, és ahogy ementén végig csúsztatom, a fűrész pont 197,5-re fogja levágni. Munkavédelem is fontos, úgyhogy szempa és fülvédő. Ide teszem a kijelölésemhez, és végig tolom. Lemérjük, pontosan 197 fél. Nagyon szép. Akkor ezt eljátszuk még 15-ször. Majd pedig, miközben én nyugodtan dolgoztam a tető alatt, a fenti teraszon nem volt olyan jó az időjárás. És ezzel Grétának meg kellett szakítani a második réteg festést, úgyhogy nagyon nem örültünk ennek. Gréta tehát bevonult, viszont én tudom folytatni itt a munkámat, ugyanis egy ilyen kis tető alatt vagyok elhelyezkedve, ami egyébként nemrég épült, úgyhogy jó, hogy meg lett építve, mert ez most nagyon jól jön. Mellette egyébként még tudok innen cserkót is lopni, szóval még ki se kell mennem az esőbe. De ami talán a cseresznyénél is fontosabb, ezeknek fogjuk most 2 élét lekerekíteni, ugyanis nem szeretnénk, hogyha rajta ülünk, hogy ilyen éles legyen a széle. Megnézem, hogy melyik a szebbik oldala, és azt a felülső 2 élet mindig le fogom egy picit kerekíteni, illetve a 2 végét is, szóval ezt a végét is, meg a másik végét is. Az alján semmit nem fogunk kerekíteni, azt a bitet fogjuk ott használni. Látjátok, hogy legömbölyíti az éleket, úgyhogy rá is tettük a felső maróra, belemegy az aksi, és akkor élmarunk. Szóval látjátok, hogy igazából lekerekítem szépen a széleket, nagyon óvatosan, odafigyelve arra, hogy ne húzzam sose a kezem felé a marógépet, hiszen ebben egy iszonyatosan gyorsan forgó kés van, ami, hogyha figyelmetlenek vagyunk, és a kezénk felé dolgozunk, akkor igenis nagyon balesetveszélyes tud lenni. Itt van tehát előtte és utána, láthatjátok, hogy a jobb oldal is sokkal szebben le van kerekítve, ezáltal sokkal esztétikusabb. Amit meg itt mutatok az az, hogy mennyi kosszal jár ez az élmarás. Később újra kisütött a nap, én pedig elkészültem az összes léc élmarásával, úgyhogy jöhetett megint egy fontos lépés, a csiszolás. Egy ilyen lécnek a lecsiszolása, körbecsiszolása körülbelül 20 percet vesz igénybe, úgyhogy nekem most van 18 darabom, ezzel bőven nagyon sokáig el leszek, viszont nincs túl sok időnk, mert ez a mai napunk van már csak, holnap délelőtt érkeznek haza Gréta szülei, úgyhogy fel kell gyorsítanunk a folyamatot, ami azt jelenti, hogy amíg én csiszolok, addig Gréta a már lecsiszolt darabokat leportalanítja, és ide fogjuk felsorakoztatni így a lépcsőre, és akkor el tudja kezdeni a lazúrozást. A lazúrhoz pedig egy ilyen vékony lazúrt fogunk használni, ami színtelen. Ezt itt, viszont azt írja, hogy ha nem alapozzuk le, akkor 3 rétegbe kéne lekenni, és rétegenként 12 órát kéne várnunk, ami hát sehol nem jön ki a matek, ugyanis az 36 óra lenne, addigra már bőven itt vannak Gréta szülei, úgyhogy sajnos annak érdekében, hogy elkészüljünk időben, szerintem 2-szer fogjuk tudni átkenni, és ott se várjuk meg egyébként a 12 órát, muszáj, hogy haladjunk, úgyhogy én csiszolok, Gréta pedig lazúrozik. Ez az, amit mondtál, igen. Ez mi? Hát így be vannak csíkozódva, és tök csúnya. De miért van? Hát és próbáltam kicsiszolni, de nem tudtam. De miért van így becsíkozva? Nem tudom, így árulták a fatelepen. Hát ez ugye építési áru, szóval ez nem dekor, tudod, ez nem bútorokra van, meg ilyenekre. Akkor b***ák meg, így van. Ezek, hát sajnos ezek ilyen kis design elemek lesznek benne. Itt látjátok a tökéletes csapatmunkát, én csiszolok, Gréta lazúrozik, és ugyan itt még fehérnek tűnik a lazúr, amit a Gréta felken a lécekre, ez szépen színtelenre fog megszáradni, és igazából csak segíti előhozni a fa erezetét, illetve, ami még fontosabb, a színét nem változtatjuk a fának, de az esőtől megóvjuk azt. Én pedig nagyon lassan haladtam, ugyanis itt is csak 120-as papíron volt, jó lett volna egy 80-assal kezdeni itt is, és később átcsiszolni egy 120-assal, de mivel szólt a jó zene a fülembe, ezért igazából mindegy is volt.
Eltelt az idő. Kb. Valami ilyesmi szólhatott. Na, szép jó reggelt, egy újabb napra virrattunk, úgyhogy ma elvileg be kell ezt fejeznünk. Nem elvileg, be kell fejeznünk, ugyanis érkeznek a Gréta szülei körülbelül egy 4-5 óra múlva. Viszont mi is már célegyenesbe vagyunk, ugyanis tegnap lefestettük kétszer, ugye másodjára a keretet, tök szép fekete lett az egész, illetve lefestettük, lelazúroztuk a léceket. Jelenleg most így nézünk ki, és már nyugodt szívvel rá is ülök, hiszen itt sütötte a nap, és már csak annyi a dolgunk, hogy a léceket visszatesszük rá, és felcsavarozzuk. Tegnap még megcsináltam azt is, hogy a csavaroknak a tetejét befestettem, aztán vagy bírni fogja a festék, vagy nem, de azért kellett befesteni, hogy ne üssön annyira el a fém szín a feketétől, és látjátok, hogy ilyen lett a csavarok, ilyenek lettek. Féltünk, hogy esni fog az eső, úgyhogy ide tettem, és itt száradtak a lécek este. Hátulról fogunk kezdeni előre, centre kerülnek ide az esztétikusabbak, és itt lent pedig, ami valószínűleg úgyis el lesz takarva majd egy matracsal, ide kerülnek a kevésbé esztétikusak. Fel is hordtam tehát a már lekezelt és már megszáradt léceket, és hát így néznek ki. Sajnos itt mutatom nektek, hogy van, amiből nem tudtam kicsiszolni ezt a vonalzó mintázatot. Ne haragudjatok, hogy félmeztelen vagyok, csak itt egy beton fölött dolgozunk a tűzőnapon, úgyhogy egy kicsit meleg a helyzet. Illetve egy más valami miatt is meleg a helyzet, ugyanis hát elcsesztem, gyerekek. 3 lécet lemértem, és mindegyik 197,5 volt. És ránézésre az összes ugyanakkora volt. Betettük az első 197 és feles deszkát. Látjátok, itt is meg van fogva csavarral, itt is meg van fogva, és itt is egy picit csúnyábbat, de meg van fogva. Ez tök szépen sikerült, tök szépen benn vannak a csavarok, minden fasza. Oda próbáltuk a másik lyukhoz a 197 és felett, és az a baj, hogy itt annyira a szélére esik a lyuk, nem tudom, hogy látjátok-e, annyira a szélére esik a lyuk, hogy ide nem tudnánk becsavarni. Úgyhogy nem fogjuk tudni itt ezeket a csavarokat betenni, és ezáltal nem fogjuk tudni rögzíteni a léceket, mert túl kicsire lettek vágva, szóval 1-1 plusz centi kéne még. Erre mondják azt, hogy mérd le kétszer, és utána vágjál csak. Ezt most elcsesztem, úgyhogy most próbáljuk kitalálni, hogy mi legyen, de hát ugye pünkösd hétfő van, úgyhogy minden zárva van, és hát ma jönnek a Gréta szülei, úgyhogy a meglepetés faktor egyelőre úgy néz ki, hogy elveszik. Úgyhogy mondanám, hogy túl könnyű volt ez a projekt eddig, hogy igaz legyen, de egyébként eddig se volt túl könnyű. Hát most ez igazán megnehezedett. Felmértem a lécnek a közepének a közepét, és azt szépen kifúrtam először egy 3 millis fúrószárral, majd pedig egy ilyen süllyesztős fúrószárral. Kicsit megfúrtam a fát, hogy a csavar feje bele tudjon majd ülni a lyukba, és utána pedig még egy 8 mm-essel átfúrtam, hogy legyen egy kis mozgástere a csavarnak, és ezáltal könnyebben bele tudjam helyezni a vázon nem túl egyenesen kifúrt lyukakba. A csavar, amikor alul kijött, akkor rákerült egy alátét, illetve egy anyát ráhúztam, és ezzel meg is fogtuk. Lemértem a közepén a távolságot a már lefixált léchez, és ezzel belőttem a párhuzamot. Szépen mind a két oldalt leszorítottam, majd pedig a hintaágyba fúrt lyukakon keresztül alulról megfúrtam a fát, hogy lássam, hogy hol kell majd a csavart belehelyezni, de nem tudtam teljesen átfúrni, ezért egy picit elmozgattam a deszkát, és befejeztem a fúrást, és ugyanúgy besüllyesztettem a csavaroknak a helyét, illetve ugyanúgy a 8-as fúrószárral is átfúrtam. Így mehetett bele a maradék 2 csavar, és ahol a 3 csavart bele tudtam tenni, azt így csináltam meg. Szóval arra a konklúzióra jutottunk, hogy összetesszük, hogy vizuálisan legalább meglepetésnek tűnjön, aztán először megmutatjuk, hogy nézzétek, mit csináltunk, nagyon szép, jaj de jó, ez szuper, de van még vele meló. És akkor ott jön a hideg zuhany, hogy júj, azt is még meg kell csinálni, júj, azt is. Na mindegy, a lényeg, hogy mutatom, hogy mit találtunk ki Grétával. Ugye nincsen nyitva semmilyen barkácsáruház, úgyhogy nem tudok elmenni csavarokért. Úgyhogy betettük a 3 csavart azokra a lécekre, ahol megengedte, ugyanis máshol van a furat. Látjátok, hogy itt nem a szélén kellett fúrni, hanem itt. A többi helyen nem engedi a léc, ugyanis a lécnek teljesen a szélén van a csavarnak a lyuka. Úgyhogy egyelőre itt annyit fogunk csinálni, hogy csak a középsőeket tesszük be, ami ugye annyit csinál, hogy lebiztosítja a deszkát, de azért így tud mozogni oda-vissza, szóval így tud ballagni. Erre lesz a megoldás az majd, hogy egyszer majd, ha visszajövünk, vagy lehet, hogy majd a Gréta apukája megcsinálja időközben, de hogyha egyszer jövök, akkor hozok magammal olyan csavarokat, amikkel alulról egy alátéttel együtt így oldalasan be tudjuk csavarni, hogy legalább onnan is fogja valami, és akkor nem fog így oda-vissza ballagni. Úgyhogy a maradék léceket csak úgy tudom megcsinálni, hogy a közepén lesz egy csavar, de legalább vizuálisan kész lesz.
Itt pedig halálos iramban próbáltam befejezni a munkát, ugyanis tudtam, hogy Gréta szülei már közel járhatnak. A fennmaradó léceknek csupán megjelöltem a közepét, beletettem a csavart, és csak is a középső csavarokat behelyezve a helyére kerültek a lécek, és ekkora már nagyon-nagyon stresszes voltam, ugyanis ahogy betettük Grétával az utolsó csavart, és párhuzamosra húztuk a lécet, megszólaltak a kutyák, hogy megérkeztek a Gréta szülei. Úgyhogy én most gyorsan mindent elpakolok, legyen tiszta ez a tér, nem engedjük egy ideig hátra, de még úgyis le kell pakolniuk meg mindent, és utána hátrahozzuk a Gréta szüleit. Nagyon komoly ez az időzítés. Pakoltam, mint az állat, és közben izzadtam folyamatosan. A beton fölött dolgozni nem volt egy leányálom, de szerencsére vizuálisan elkészült, úgyhogy már csak a terepet kellett elrendeznem, hogy mégse kupi fogadja a Gréta szüleit. Oké, megjöttek, hogy megyek is fel, és átadjuk nekik ezt az új hintaágyat. Gyertek, mutatunk valamit! Na megmutatjuk, hol égett le a Gréta. Na mutassák. Mit csináltatok? Apa lemaradt! Akkor várunk. Mert annyira különleges. Akkor stop. Sőt, szerintem menjetek előre. Nézzétek meg, hogy láttok-e valami mást. Úristen, mit csináltatok? Hát mit csináltatok? Aj, de ügyesek vagytok! Ó, köszönjük szépen! Nincs. Köszönjük! Mekkora melóba kezdtetek? Azt a mindenit! De sírok! A Grétával együtt, úgyhogy közös. Ó, de ügyesek vagytok! Kicsit felújítottuk. Még valamikor, amikor visszajövök, ezt itt meg kell oldani. Mert látod, így tud mozogni, látod? Csak a közepe fogja. Oldjuk! Úgyhogy Majd rádobunk egy matracot. az is egy megoldás. De ezek is mozognak, ugye ezek meg zavaró. Hát egész jól belettek fogva. Lehet, hogy innen hátulról egy olyan hosszú csavarral, ami nem lukasztja át. Igen, Facsavarra. arra gondoltam, csak kell egy alátét is neki, és akkor kész. Sikerült tehát meglepni barátnőm szüleit, és látjátok, hogy most már tudják élvezni ezt a kilátást is a újonnan félig elkészült hintaágyról. Semmiképpen nem akartam nektek bekamúzni, hogy amúgy minden tökéletesen sikerült, és hogy minden tökéletes lett. Nem erről szól ez a csatorna. Ez a csatorna arról szól, hogy kedvet adjak egy picit mindenkinek a barkácsoláshoz, és hogy megmutassam, hogy igenis lesznek hibák, nekem is vannak hibák, és én ezekből a hibákból tanulok és fejlődök, és a következő projektben már valószínűleg nem fogom elkövetni ezeket a hibákat. Úgyhogy ez a hintaágy most mondjuk azt, hogy 60%-ban készen van. A kilátás a Dunára megvan, lehet élvezni, és hát azért mutatom, hogy nézett ki régen, és mutatom, hogy néz ki most. Ez volt tehát előtte, és ebből pedig 3 napnyi munka után lett ez. Nektek mi a véleményetek? Hogy tetszik? Használnátok? Belevágnátok esetleg egy ilyen projektbe? Írjátok meg nekem ezeket kommentben. My heart starts beating when my headlights shining on her. She's my country girl. I couldn't tell you what she's doing with me. She's so damn out of my league. Szóval nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok, remélem, hogy tetszett nektek ez a projekt, és remélem, hogy inspirálni tudtalak tényleg titeket egy picit arra, hogy nyugodtan fogjatok ti is bele abba a projektbe, amit már régóta tologattok. Egy következő videóban találkozunk, én Ábel voltam, ez pedig egy DIY Ábel videó volt, és írjátok meg, hogy mi legyen a következő projekt, amit megcsinálok, mi az, ami érdekelne titeket barkácsolás terén, és hogyha esetleg nem lennétek még feliratkozva, mert a nézőim 60-70%-a nincs feliratkozva erre a csatornára, akkor kérlek szépen nyomjátok meg a feliratkozás gombot, hiszen tényleg ez nektek csupán egyetlen egy gombnyomás, nekem pedig egy marha jó visszajelzés arról, hogy igenis tetszik, amit csinálok, és hogy szívesen néznétek még ilyen tartalmakat. Köszönöm tehát tényleg, hogy itt voltatok, egy következő videóban találkozunk, legyen az kutyás, macskás, túrázós, barkácsolós, kávézós, vagy receptkipróbálós, remélem, hogy itt lesztek akkor is. És akkor én most ledőlök ide egy picit, azt jól leégetem magam a napon. Jaj! Jó! Az igen. Már csak egy gin tonic kéne a kezemben. Yeah, she's my